I look into your eyes, I see we're out of time. I guess no one's to blame, nobody crossed the line. Sziasztok, üdvözlünk a mai videóban, ez ismét a Hungarian Nomads csatorna. Ugye ígértünk egy nagyon tradicionális dolgot, ami Kolumbiára nagyon jellemző. Nem az a dolog, amire most ti gondoltok. Egy kávéültetvényre mentünk volna, viszont sajnos a család, aki fogadott volna minket, ők az utolsó pillanatban lemondták, úgyhogy így valami más kellett kitalálni. Viszont szerintem így is egy egész érdekes témát fogunk nektek bemutatni, méghozzá a híres, illetve régebben hírhedt Comuna 13 negyedben látogatunk el egy helyi idegenvezetővel, úgyhogy szerintem mindenképpen fogjátok ezt is élvezni. Tartsatok velünk! Most pedig először is ki fogjuk próbálni a mögöttem látható, libegőszerű cable car-nak nevezett eszközt, ami összeköti a központi részeket, illetve a külterületi részeit Medellinnek. Azért fontos ez, mert ugye összecsatlakozik azzal a magasvasúttal, ami egy keresztszerűen átszeli Medellint, és amivel nagyon könnyen el lehet jutni egyik feléről a másikra, ami nagyban megkönnyítette a helyiek életét, amikor ugye a tömegközlekedésre került a sor, úgyhogy nézzük meg, milyen most a Comuna 13, illetve egy kicsit Medellin maga is felülről. I guess we couldn't see, somehow we couldn't feel. Maybe we rose too fast, maybe we got too high. But I remember days I wonder we were always gonna last. Yeah, I do remember tears and the laughter. How could we fall so fast? Right guys, as you might notice, I'm switching to English again because I have another interview member now, Jason. And so he's gonna tell us quickly, he's our lovely tour guide for the day, and he's just gonna explain us quickly how things look like in Comuna 13 before 2002 and after 2002, because that was the changing point here. So would you mind just telling a few words, because you explained it to us really deeply. The short version, the good one. Long time ago, this place before 2002 used to be dangerous a lot. It used to be one of the most dangerous around the world, and that was because it was kind of key for some guys to move and transport drugs. Period. It was taken over by guerrillas. That was another reason, but after 2002, the place could kind of overcome this. Why? Because the government did something about it. They just kind of cleared the place, you know what I mean? And because of two operations, the place could kind of raise from ashes. So the why nowadays we got this. It's a kind of vibrant place. It's a place that set the lead for every, for many places or cities to take it, and that's why we are kind of here today, letting you all know about this. Okay? Will be no hard goodbyes, thank God we're civilized. Be on our separate ways as we fade into gray. But I still miss the way you used to feel. Maybe we rose too fast, maybe we got too high. Yeah, I do remember tears and the laughter. How could we fall so fast and let us go? De hogy miért is olyan különleges ez a Comuna 13 rész? Amiért fontos stratégiai pont volt ez, és amiért nagyon-nagyon eldurvult a helyzet itt 2002 előtt, az az, hogy egyrészt ez egy külső területe volt Medellinnek, honnan könnyen elérhető volt a város. Másrészt, hogy itt fut az az út, ami kimegy egészen a tengerig, és ugye ez miért is volt fontos, mert itt szállították a kokaint, ez volt a fő útvonala. Úgyhogy minden szervezetnek fontos volt, hogy ők uralják ezt a területet, hiszen akkor ők uralják ennek a forgalmát is. Ezért volt az, hogy ez az egyik legveszélyesebb rész volt
a világon gyakorlatilag. 3 különböző ilyen félmilitáris szervezet küzdött egymás ellen, emberek tűntek el csak úgy az utcákról, az emberek féltek kijönni az otthonukból, és hogyha még ki is jöttek, akkor nagyon nehéz volt, kb. Olyan 1-1,5 órába telt bejutniuk a városba, ahol viszont nem kaptak munkát amiatt, mert hogy ők innen származtak. Szóval nagyon-nagyon szomorú időszak volt ez. Azóta viszont iszonyú nagyot fejlődött, még hogyha most ezt első ránézésre nem is látjátok. Gyakorlatilag használtunk egy libegőt és egy magasvasút rendszert, és az egy jegyet meg tudsz venni gyakorlatilag kevesebb, mint $1. Felszállsz rá a belvárosban, és fél óra múlva itt vagy. Szóval az 1-1,5 órát lecsökkentették fél órára, illetve természetesen további beruházások is folytak itt. $5,5 milliárd építettek ki egy olyan mozgólépcsőrendszert, amivel megspórolhatod magadnak azt, hogy fel kelljen itt mászni gyakorlatilag a házak között, illetve építenek ki ugyanebből a pénzből egy utat, ami nem is annyira az autóknak, motoroknak van, hanem sokkal inkább a gyalogosoknak, hogy be tudják járni ezt a környéket. Ez gyakorlatilag a turizmusnak lett kiépítve. Lehet, hogy ezek a házak soha nem fognak úgy kinézni, mint egy modern nyugat-európai vagy amerikai város. Viszont a helyiek nagyon közvetlenek, nagyon figyelnek arra, hogy itt minden rendben legyen. Ahogy elmondta Jason, a túravezetőnk, itt még éjszaka is mászkálhatsz, akár a kamerával is, nem lesz semmi bajod. Az egy másik kérdés, hogy ez amiatt lehetséges, mert van egy banda, aki védelmezi ezt a területet. De hogy ettől függetlenül szerintem óriási a fejlődés, amin végigjöttek, és mindenképpen, ha egyszer errefele jártok, gyertek el, nézzétek meg, hiszen az összes sztori, amit láttok a tévékben, a Narcosban, vagy bármilyen hasonló sorozatban, az valahol ezen a ennek a területnek a történetén alapul, viszont zseniális látni, hogy kb. 20 év alatt hova fejlődtek, még akkor is, ha ez most nem látszik. Igen, az épületek a mai napig ilyen félig legális státuszban vannak, mert hogy eredetileg ők csak gyakorlatilag elfoglaltak egy területet és építettek rá abból, amiük volt. Emiatt látható a mai napig is még nagyon szegényes kivitelezésű házak, vagy nagyon egyszerű kivitelezésű házak. Viszont ettől függetlenül sokkal biztonságosabban érzem például itt magam, mint ahogy azt tettük a városközpontban, és ez szerintem óriási jelentőség. Mindenhol ilyen apró boltok, szuvenírsokokat lehet találni, ami azért is fontos, mert ide nem engednek be mást eladni, csak aki tényleg helyi, aki tényleg innen származik, ezzel is segítve az egész zónának a fejlődését, munkahelyeket biztosítanak ezáltal gyakorlatilag. Illetve, ami még fontos, hogy a túravezetők nagy része, sőt, talán azt mondhatjuk, hogy az összes helyi túravezető tényleg helyi. A családjuk többször is érintve volt ezekben a harcokban, amiről ugye sajnos hírhetté vált ez a terület. Úgyhogy ezért is mondjuk azt, hogy ha eljöttök ide, mindenképp érdemes egy ilyen helyi túravezetőt kiválasztani, aki körbevisz titeket, hiszen ugye a graffitik, amiket láthattatok, nem csak simán graffitik, szinte mindegyiknek van egy plusz jelentése, egy mögöttes tartalmuk, mindegyik egy szimbóluma valamelyik történésnek itt a területről. Éppen ezért mondjuk azt, hogy ezt érdemes tőlük meghallgatni, akik itt voltak, átélték, még nem is első kézből, de a családjuk legalább. Nagyjából bejártuk a Kommunon 13-4-et, mi most megyünk vissza a magasvasúthoz, amivel visszajutunk a hostelbe. Reméljük, hogy nagyjából át tudtuk adni a környéknek a hangulatát így a videón keresztül. A medellínes adásaink itt le is zárulnak. Következőleg egy újabb országból fogunk jelentkezni, úgyhogy mindenképpen maradjatok velünk. Sziasztok! I look into your eyes, I see we're out of time. Did what we could, my friend, but now we're at the end.